professzort hívott be ebbe a talkshowba, aki nem kisebb ember, mint a Yale Egyetemnek az egyik professzora, és arra jutottak, hogy ha túlhajszoltad magad, krónikusan fáradt vagy, akkor az alacsony glutatión szintennek az állapotnak az oka és a következménye is lehet. Amikor én fordítottam ezt a diaprezentációt, az angol diákat magyarra, akkor, akkor azon gondolkodtam, és gondolkodjatok el ti is rajta, hogy körülöttem rendkívüli mennyiségű túlhajszolt ember van. Vannak, akik depresszióba temetkeznek, vannak, akik épp a másik oldalon vannak, és iszonyatosan ingerültek. Az biztos, hogy lényegesen több van ezekből az emberekből, mint mondjuk egy 10 évvel ezelőtt, és lényegesen több van, mint a nagyapáink korában. Úgyhogy egyértelműen ezzel valami dolgunk van. A glutationról most mondtam néhány szót, de igazából nem tisztáztuk, hogy mi ez a glutation. Itt az angolos változatát látjátok. Azt mondjuk róla, hogy ez a mester antioxidáns. Az antioxidánsok és ezek mondjuk a jó fiúk, és a szabad gyökök, amiket rossz fiúknak szoktunk mondani, ezek között van a szervezetben egy nagy csata, egy nagy harc, és hát ők a jó fiúk. Antioxidánsok között vannak olyanok, amik bizonyos fajta feladatra nagyon jól használhatók, vannak olyanok, amik egy másik fajta feladatra, vannak olyanok, amik egy harmadik fajta feladatra, és képzeljétek el, hogy egy olyan antioxidáns van, ami igazából szinte mindenfajta szerepkörbe bevethető. Tehát amikor a glutationról beszélünk, akkor ezt a ragadványos jelzőt, hogy mester antioxidáns, ezt nem mi ragasztottuk rá, hanem a szakma hívja így. A sok-sok színűsége miatt hívjuk mesterantioxidánsnak, és tudom, hogy vannak nagyszerű egyéb antioxidánsok, maradjunk például a pirosbogyós gyümölcsöknél, de ez a glutation ez mindenek fölött áll. Van egy rövidített változata, a sejteknek a védelmezője és a méregtelenítője, és van egy kicsit hosszabb mondat. Akik hallottak már engem beszélni, mindig azt szoktam kérni, aki jegyzetel, akinek van egy kis papírkája, azt tegye már meg, hogy ezt az egy mondatot kiírja magának, mert ez annyira fontos. Ugyanis ez ott kezdődik, hogy minden emberi sejt, vannak cégek és vannak termékek, amik azt mondják, hogy nekem egy nagyon jó megoldásom van arra, hogy a bélrendszernek a mikrobiomját följavítsam. Vannak mások, akik azt mondják, hogy viszek be olyan anyagokat, amitől az ízületi rendszered erősebb lesz. Vannak olyanok, akik azt mondják, hogy adok neked olyan anyagot, amitől az idegrendszered terhelhetőbb lesz. És itt most azt szeretném, hogyha mindenki hallaná, kihallaná, hogy ez a glutation, ez minden egyes emberi sejtben ott van, és gondoskodik annak az élettartamáról, az egészségéről, a teljesítményéről és a védelméről. Ráadásul majd még hozzáteszem azt, hogy és benne van az állati sejtekbe, és benne van a növényi sejtekbe, tehát egy nagyon ősi dologról van szó. Amikor elkezdtünk ezzel foglalkozni októberben, akkor az Amerikai Egyesült Államok orvosi cikk gyűjteményében 179 000 tanulmányt találtunk a glutationról. Az volt a nagyon izgalmas, hogy nekem a glutationt most itt el kell mondani, hogy mit tudjon róla egy hétköznapi ember, akinek nincs egészségügyi képzettsége, de a glutationt nem kell méltatni, ezt már föltalálták egyszer. Valójában én csak rá akarom a figyelmet irányítani. 185 000 tanulmány egy olyan orvosi adatbázisban, ahol egyébként a C-vitaminról 73 000 tanulmány van. Elmondhatatlan, fantasztikus könnyebbség az én munkámba, amikor valaki rákérdez, hogy egy ilyen vagy olyan problémára, itt most tudom, hogy van például Parkinson beteg ember a hallgatóságba, semmi más feladatom nekem nincs, mint az, hogy beírom ebbe az adatbázisba, hogy glutation, így ebbe az angolos formába, és odaírja mellé az ember ezt a szót, hogy Parkinson. És akkor ki fog dobni maga ez az adatbázis több száz cikket,
És aki tud angolul, az nyilvánvalóan előnyben van, aki nem tud, az pedig a most már mindenki számára elérhető fordító programokkal le tudja fordítani és meg tudja nézni azt, hogy mit is ír, hogy is hívják. Ugye valahogy így volt valami kabaréban. Nyilván ez nem kabaré, ez ennél sokkal fontosabb, de itt érezhetitek, hogy az mekkora biztonság, hogy nem én beszélek valami csoda új dologról, amiről korábban senki nem hallott, hanem azt mondom, hogy emberek, foglalkozzunk már ezzel egy picivel többet. Ha szeretnétek többet tudni a glutationról, akkor lépünk egyel, mindig egy picit többet mondok, jó? És akkor mindenki valamit azért hazavisz belőle. A glutation az egy fehérje. Egy olyan fehérje, ami három komponensből áll, méghozzá három aminósavból. A három aminósav egyike se különleges. Mindegyiket vegyes táplálkozással bevisszük. A három közül az egyik, a cisztein, az viszont különlegesen érzékeny. Amikor beszélek emberekkel, és kérdezem tőlük, hogy ti hallottatok a glutationról, akkor van, aki int, és akkor észre se veszi, és azt mondja, hogy glutaminsav, persze, használjuk, már régóta használjuk. És észre se veszi, hogy nem ugyanazt mondja, mint én. És akkor nyugodtan mondhatjátok neki, hogy nem, itt glutaminról beszélünk. A glutaminnak, glutationról beszélünk. A glutationnak a glutamin vagy glutaminsav az egyik komponense. Itt egy sokkal komplexebb dologról beszélünk. Ez a három aminósav. Aztán mondtam, hogy minden sejtben mérhető. Az én életemben 10 évet jelentett egy amerikai céggel való együttdolgozás, ahol precíziós laboratóriumi mérőműszereket és az ahhoz kapcsolódó reagenseket forgalmaztunk. Az én számomra ezt azért mondtam csak egyedül, mert különleges jelentőséggel bír, hogyha valamit tudok mérni. Azt tudom mondani, hogy ma a te szervezetedben a glutation szintje ennyi. Ha elkezdünk együtt egy úton haladni, és én ajánlok neked valamit, aminek a kapcsán egy jól felszívódó glutation kerül be a szervezetbe, akkor tudom mérni azt, hogy ennek a hatására ez a szint emelkedett. Vagy tudom mondani azt, hogy lám, neked most elkezdődött egy betegséged, megmérnénk a glutation szintet, látszik, hogy maga a betegség az gyakorlatilag lenullázza ezt a szintet. Tehát minden, ami mérhető, az én szememben sokkal több, mint ez a, hát úgy érzem, hogy jobban vagyok című kiszólás. A legnagyobb koncentrációban a mitokondriumban van jelen, a mitokondrium az a sejtnek egy kis sejtszervecskéje, és ez a mi energiaellátásunknak a központja. Azért van jelentősége, és tényleg nem kis orvosokat akarok képezni, mert amikor majd szépen végigbeszéljük, hogy mi mindenre jó a glutation, akkor az egyik legfontosabb, hogy azonnali, instant, sejtszintű energiát ad. Bizonyára tudjátok, hogy ha valaki súlyos beteg, akkor a magyar nyelv gyönyörűen képletesen azt mondja, hogy ágynak dől, vagy gyenge, mint az őszi légy, vagy megnéztek egy 80 éves idős embert, és látjátok, hogy hát annak bizony már a kis kézi kosárkáját fogni is nehézséget okoz. Ez az a bizonyos sejtszintű energia, ami hiányzik folyamatosan. És sok-sok fajta módja van, hogy megfogalmazzuk az öregedés folyamatát, de például lehet az egyik az, hogy mivel hiányzik a glutation, egyre kevesebb sejtszintű energiánk van. Mesteroxidáns, ugye itt tartottunk, ezt mondtuk róla. Van két formája, az egyik az aktív formája, és van az oxidált formája, ami az inaktív formája. Ezt régóta nem mondtam már, és most szeretném megint elmondani a történetet. Ez a mesterantioxidáns attól is különleges, hogy képzeljétek el, hogy egy enzim segítségével ő saját magát az inaktív formából vissza tudja alakítani aktív formába. Vagyis, mondtam, hogy egy harc zajlik az antioxidánsok és a szabadgyökök között. Ebben a harcban sajnos a jó fiúk is áldozatul esnek. Látjátok, hogy igazából a biztonságot, ami számunkra azt jelentené, hogyha legalább 500-szor annyi aktív molekula volna a szervezetünkbe, mint amennyi a már inaktivált forma. Az, hogy mennyi van az aktívból és mennyi van a nem aktívból, azt nagy mértékben befolyásolja az az enzim,
ami ezt a visszaalakítást végzi, úgy hívják, hogy glutation reduktáz. Ez az élet során kezd elfáradni. Ugyanúgy, mint ahogy sok-sok minden kezd bennünk elfáradni 60, 70, 80, 90, 120 éves korunkra. Van egy hölgy a csapatomban, aki azt mondja, hogy 120 évre vagyunk programozva. Mindebben az esetben, hogyha nem érjük meg a 120 évet, akkor valahol visszaéltünk azzal a kezdeti kóddal, amit kaptunk, és ebbe is majd látjátok, majd mondani fogom, hogy a glutation valahol szerepet játszik. Tehát megküzd a szabadgyökökkel, maga is oxidált formává válik, tehát inaktívvá, és utána jön az a bizonyos enzim, ami azt mondja, hogy hát akkor visszaalakítalak egészségessé. Ha látjátok azt, hogy milyen gyorsan regenerálódik mondjuk egy gyerek. Én a gyerekklinikán dolgoztam, egészen komoly betegségekből és egészen komoly sérülésekből gyógyultak fel ezek kis gyerekek. Nyilván abban az is benne van, hogy önállók a pszichés dolgok még nem akkora szerepet játszanak, mint mi nálunk. Tehát amíg egy család anya azon aggódik, hogy jaj, közben az én férjem, a gyerekeim, mindenki megvan-e, mindenki gondoskodik-e róluk, stb. Addig a gyereknek ilyen gondjai nincsenek. Amikor elhullik a haja a betegség miatt, akkor ő nem problémázik azon, hogy majd hogy fognak rám nézni a fiúk. És így tovább, és így tovább. De alapvetően sokkal inkább arról szól, hogy a szervezetnek az önmegújító képessége ebbe az időszakban sokkal jobb. Azt is láthatjátok, hogy közben a glutation nem csak saját magát aktiválja vissza, hanem ráadásul még a nagyon jól ismert vitaminjainknak a hatékonysági szintjét is meg tudja emelni. Ezek azért úgy szépen lassan csöpögtetem remélhetőleg, hogy telik a meggyőződési tankja mindenkinek, hogy itt valami izgalmas dologról van szó. Abban az esetben, hogyha ez az arányszám a redukált, tehát az aktív és az inaktív között olyan 10 az 1-hez szintre esik, akkor elpusztul a sejt. Nemrég volt egy óriási, hatalmas nevezzük úgy, hogy pandémia, és most senki ne kezdjen vitatkozni arról, hogy itt most politika mi volt háttérben, az biztos, hogy embereknek a milliói haltak meg körülöttünk, és én csak azt szeretném mondani, hogy ebben az esetben ez a bizonyos oxidatív stressz és ez a glutamin szintnek glutation szintnek a döbbenetes csökkenése, az nagyon nagy mértékben részt vett a sok-sok halálesetbe. Szeretnék mutatni nektek egy olyan ábrát, ami szerintem a leginkább informatív. Én, amikor ezt az ábrát fordítottam, bizony Isten mondom, hogy percekig álltam vagy ültem a kamera előtt, és azt éreztem rá, hogy kiszolgáltatott helyzetben vagyok. Ez a fehér színű ábra, ami a tetején van, azt mutatja, hogy az a glutation szint körülbelül 20 éves korig köszi szépen jó szinten van. Megszülettünk valamivel, a jó édesanyánk ellátott valamennyi glutationnal, ellátott egy olyan enzimmel, ami gyönyörűen működik, és egy 20 éves kor után történik valami, ami miatt 10 évente körülbelül 10%-ot csökken ez a glutation szint. Ez a valami, ami nem csoda, tehát a sejtbiológusok tudják, semmi másról nincs szó, mint a visszaalakító enzimnek az elfáradásáról. Ez hozza azt, hogy folyamatosan csökken. És én szembesültem ezzel a diagrammal 60 éves koromban, és azt néztem, hogy bocsánat a szóért, basszus kulcs, én itt állok egy harcba a világgal, és a pajzsomnak a 45%-a hiányzik és kopogjuk le valahová, valami kemény fára. Nekem tudott betegségem nincs, de van 30 kiló plusz súlyom, ami hát nevezzük úgy, hogy semmiképpen nem egy életbiztosítás. Van egy életem, amiben stressz van bőven. És körülvesz egy olyan világ, ahol azt látjuk, hogy a szabad gyököknek a támadása, amit hívhatunk oxidatív stressznek, ez az alsó kék vonal, az meg folyamatosan emelkedik. Vagyis nem jók az arányszámok. És ha nem jók az arányszámok, akkor egy 45%-os pajzsal kiállni, az hát nem sok sikerrel kecsegte. Mindenki keresse meg a saját számát. Tehát, hogyha valaki 30
éves, és azt mondja, hogy hát én nagyon jó helyen vagyok, 90%, akkor gondolkodjon el rajta, hogy ez most nagyszerű, de az, hogy lesz-e belőle olyan 60 éves, aki egyébként a koránál jobban néz ki és jobban funkcionál, az nagy mértékben az ő döntésének a következménye. Visszamenőlegesen nem tudok mit csinálni. De amikor én ott ültem ezen az osztálytalálkozón, ahol csupa 60 évesek ültek mellettem, akkor voltak olyanok, akik a koruknál lényegesen öregebbnek néztek ki, és voltak néhányan, akik a koruknál lényegesen jobban néztek ki. És higgyétek el, hogy sok-sok minden befolyásolja, de nagyon sok esetben a mi döntéseink is befolyásolják azt, hogy valaki jó helyen van, vagy nincs jó helyen. Amit én láttam, az az, hogy egy glutation szint, hogyha normális koncentrációban van jelen, akkor megerősíti az immunrendszert. Amikor a glutationt elkezdtem egy kicsit tanulmányozni, akkor azt láttuk, hogy több mint 100 élettani folyamatban játszik szerepet. És a több mint 100 élettani folyamatból egész konkrétan tizenvalahány életet befolyásoló jelentőségű. Tehát ha az immunrendszered nem tud úgy működni, ahogy egyébként tudna, akkor a mindenfajta fertőzések ellen vagy kiszolgáltatott. Itt van az energia, beszéltem róla. Nem kérdés, ha nincs energiád, nem így sehová. Engem, amikor ez az egész COVID történet először igazán komolyan megérintett, az az volt, hogy egy gyönyörű nagyobbik lányom fölhívott Dániából, és azt mondta, hogy apu, én is, meg a barátom is olyan rosszul vagyunk, hogy az ajtóig nem tudunk elmászni, és hogyha nem jössz ki és nem segítesz, akkor éhen halunk. Tehát az energiahiány egész konkrétan ezt jelenti. És ebben az esetben az ember nyilván teljesen lényegtelen, hogy oltás, nem oltás, abban a pillanatban, mint a bolond megy, és hogyha a karomat akarták volna levágni, akkor is mentem volna, és segíteni kellett nekik. Fokozott állóképesség, kitartás. Lesz majd rövidesen egy olyan rendezvényünk, ahová már most szeretnék mindenkit meghívni, szeptember 15-én Budapesten, ahol néhány nagyszerű emberrel, egészen sok nagyszerű emberrel lehet találkozni. És ott például lesznek sportolók, akik beszámolnak arról, hogy az ő életükbe a glutation mit hozott. Az a 63 éves karateedző barátom, aki elmondja azt, hogy egy nap 6 edzést lenyom, és azt mondja, hogy nehogy azt hitt, hogy a kicsikkel könnyebb, tehát az, mint a zsákból, abba az a nehéz. De a másik oldal meg ott vannak ezek a 2 méteres, 120-130 kilós hatalmas nagy bölények, azokkal edzeni, azokkal nem egyszerű. És végigcsinálja a napot, és rohadt meleg van, és azt mondja, hogy mégis több energiája van, mint korábban, és az állóképesség nem csak a sportolóknál számít, hanem sok-sok minden helyen, de ez a mondat erről szól. Edzés utáni regenerációs idő. Van egy csodálatos videónk egy olyan erőemelőről, aki 40-es évei, 50-es évei elején még abszolút bajnok volt Amerikába. Aztán szépen lassan romlottak az eredményei, mert öregedett, mert nem tudott annyit edzeni, mert nem regenerálódott olyan gyorsan az izomzata, és aztán egyszer csak találkozott a glutationnal, és újból már nem korosztályos bajnok lett, hanem visszanyerte azt, hogy egész Amerika bajnoka, és 60-valahány éves korában megdöntötte a 30 éves korában fölállított sikereit. Tehát ezek nem mesék, hanem ezek élő emberek és élő történetek. Nagyobb mentális tisztaság, összpontosítás, szerintem mindenkinek szüksége van rá, javított életminőség, élethossz. Hát én orvos vagyok, és sajnos látok olyan élethelyzeteket, amikor valaki súlyosan ágyhoz kötött, az édesanyámat sokáig ápoltuk, és aki beteg és kiszolgáltatott, az nem akar sokáig élni. Viszont aki boldog és kiegyensúlyozott, és ott van nekünk egy Szentgyörgyi, akivel én rendszeresen szoktam példálózni, 90 éves kor fölött még zseniális dolgokat talált ki, és nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy ő egy olyan helyen élt és dolgozott Amerikában, ami egy öbölnek a partján volt, és az öbölnek a másik oldalán volt a kutatóintézet, és ő rendszeresen úszva ment dolgozni.
Gondoljátok végig, tehát 90 év fölött igenis működik még a test, és működik még az agy. Ami nekem nagyon-nagyon fontos volt, én mindig próbálok olyan információs forrásokat találni, ami objektív, semmi amerikai túllihegett dolog nincs benne. Egy olasz származású amerikai professzor 2014-ben egy cikket megjelentetett arról, hogy 2014-ben mi mindenre használták a glutationt. Tehát elmondtam, hogy fogy, ez tény. Elmondtam, hogy sérülékeny vagy, ha hiányzik. Ez tény. Csak itt elmondom azt, hogy azok a betegek, akik körülöttünk vannak, azok mit kapnának akkor, hogyha megkapnák a megfelelő mennyiségű glutationt. Nem fogom ezt nagyon részleteibe mondani, jó? Mert ez már nagyon orvosias dolog. De a legelső sorban ott láttok két olyan betegséget, az Alzheimer-kort és a Parkinson-kort, amit ismerünk. Ráadásul van itt a hallgatóságban egy úr, aki a sokkal, de sokkal ritkább Huntington-korba szenved a párja, a felesége. Ezek arról szólnak, hogy az idegrendszer kezd leépülni ilyen-olyan, amolyan okok miatt, ilyen-olyan, amolyan gyorsasággal és súlyossággal. Képzeljétek el, hogy 10 évvel ezelőtt már leírták azt, hogy a glutation segítene. Itt vannak tüdőbetegségek, akut és krónikus, tehát hirtelen jelentkező, gyors beavatkozást igénylő tüdőbetegségek, és olyan krónikus betegségek, amik évekig tudják az embernek az életét megkeseríteni. Ráadásul ez a cisztás fibrózis, amit a legvégén van, ez egy genetikai betegség, a gyerekklinikán láttuk ezeket a gyerekeket, és bizony a 20 éves korba ez nagyon-nagyon sok esetben már végét jelenti az életnek, és én tudom azt, hogy a glutatión segítségével óriási hatalmas segítséget kapnak ezek a CFS betegek, úgyhogy gondoljátok végig, hogy szóltok-e az ismerősöknek. Immunrendszeri betegségekről nagyon sokat nem szeretnék mondani, de az, hogy egyre több autoimmun betegség van körülöttünk, ez is a környezetnek egy nagyon komoly változását mutatja. Szívvédrendszeri betegségről szerintem mindenki tudja, hogy ez abszolút mértékben népbetegség. Magas vérnyomás, ennek a következtében kialakuló infarktus, az ennek a következtében kialakuló stroke, vagyis agyvérzés, és nyugodtan ide rakhatjuk, nincs benne a felsorolásba, de ide rakhatjuk a cukorbetegséget. A cukorbetegség ugyan nem szívérrendszeri betegség, de a következménye az az, ugyanis a cukorbetegségnek a problémája, ami az igazán komoly gondot okozza, a pici erek keringésének az akadályoztatottsága. És ezért lesz az, hogy a cukorbeteg esetlegesen megvakul, ezért lesz az, hogy fekély alakul ki a lábán, ami nem akar gyógyulni, ezért lesz az, hogy tönkre megy a veséje, és dializálni kell, és így tovább, és így tovább. Tehát nyugodtan ide rakhatjuk. Aztán ide rakjuk azokat az idős szervi, érzékszervi problémákat, szemnek, hallásnak, egyensúlyszervnek a problémáit, amit megint tudunk. Én nekem itt van a szemüvegem. Hogyha most mindenki bekapcsolná a kameráját, akkor látnánk, hogy milyen sok szemüveges ember van. Itt van köztünk. És a glutation segíthet. Van elég sok tapasztalati anyagom most már nekem saját magamnak is. Zsírmáj. Ugye mondtam, hogy én nekem is van plusz kiló. Furcsa ezt hallani, de képzeljétek el, hogy Magyarország a 3 millió súlyosan túlsúlyos ember országa. Az Európai Unió országai közül mi vagyunk a legkövérebbek. A világranglistán is dobogósok vagyunk az Egyesült Államok és Mexikó után. Hát erre aztán marhára büszkék lehetünk. Na mindegy, a lényeg az az, hogy valami tény, ami most van, és a kérdés csak az, hogy ezen tudunk-e változtatni. És tudunk, és képzeljétek el, hogy ha a máj nem működik jól, akkor egyre komolyabb problémák lesznek a mindenfajta lebontási termékeknek a földolgozásával, és abban az esetben, ha tudunk a májnak segíteni, akkor a máj végtelenül, elmondhatatlanul hálás, és ha egy kis ideig megkapja a támogatást, akkor vissza tud állni akár a tökéletes működése.
a higanymérgezést raktam a végére, amit nyugodtan lecserélhetünk inkább nehéz fémmérgezésre, mert nem csak a higanyról van szó, hanem itt van az ólom, itt van a kadmium, itt van az alumínium, amiről tudjuk, hogy az nem nehéz fém, de mégis ide szokták sorolni, elkerülhetetlen szinte az életünkből, ugyanis benne van a földolgozott élelmiszerénkbe, és hogyha benne van, akkor nem tudsz vele mit csinálni. Azt tudsz csinálni, hogy kimegy a termelői piacra, és Mancika nénitől vásárolsz a zöldséget, és legalább nem ment át az élelmiszeripari rettentő sok mennyiségű manipuláción. De hát szóval ezeket mindet leírta Prizzorno professzor. Itt van egy nagyszerű dia, ami azt mutatja, hogy az öregedést ugye sokféleképpen megfoghatjuk. Mondtam azt, hogy például ott, hogy csökken a glutatión szint. Például ott, hogy csökken a sejteknek az oxigén szintje. Például ott, hogy a kromoszómáinkat védő szakasz, amit úgy hívnak, hogy telomér, az elkezd rövidülni. A teloméreket szeretném, hogyha úgy jegyezné meg mindenki, hogy olyan, mint a cipőfűzője végén az a kis műanyag hüvely, ami megpróbálja megakadályozni, hogy maga az a textil anyag az fölrostozódjon. Ha ott van az a kis műanyag hüvely a végén, akkor megvédi a cipőfűzőt. Viszont ez a szakasz, ez folyamatosan a korral rövidül, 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 rövidül. Amikor ezért kiosztották az orvosi Nobel-díjat, hogy néhány orvos leírta ennek a telomér szakasznak a működését és az ezt szabályozó enzimeket, akkor elkezdett szaladni a világ, és azon gondolkodott, hogy keressük már meg, hogy mik azok a gyógynövények, amik majd nyilván az Amazonas mélyéről kerülnek elő, amikkel ezt a problémát lehetne orvosolni. És képzeljétek el, semmi extra, itt van bennünk. Itt van a megoldás bennünk. Ez a csodálata, a varázslata annak, hogy a szervezet mi mindenre képes. Csak az a bizonyos enzim az már egyre lassabban működik, tehát valahogy pótolni kellene. Abban az esetben, hogyha ezt pótoljuk, akkor lehet, hogy fellengzősnek tűnik a történet, de úgy néz ki az egész, mintha az időkerekét lassítanánk, vagy visszafelé tekernénk, és én több olyan ember tudok, aki kinézetébe sokkal, de sokkal jobban néz ki, mint korábban nézett a glutation hatására, és hogyha azt mondjuk, hogy hé, ha ez a bőrön látszik, akkor elképzelhető, hogy oda bent is látszik. Elképzelhető, hogy a keringésed is jobb lett tőle. Elképzelhető, hogy a májműködésed is jobb lett tőle. Elképzelhető, hogy az agyi működésed is jobb lett tőle. Szerintem mindenki válaszoljon magának, de aki nem hiszi az én föltételezésemet, az menjünk vissza az előadás elejére, beüti a PubMedre, és megnézi, hogy van-e ott bármifajta méltatás ezzel a témával kapcsolatban. A probléma az az, hogy ugye azt mondtam, hogy jó, akkor vigyünk be glutationt kívülről. És ráadásul ti most meghallottátok azt, hogy ez nem egy újdonság, vigyünk be kívülről, ott van az infúzió, ott áll a rendelkezésünkre. Illetve azt is elmondom nektek, hogy természetesen a gyógyszergyárak és a mindenfajta gyógyítók megpróbálták azt, hogy becsomagolják a glutationt mondjuk tablettába. Azt mondták, hogy tegyük be kapszulába, és akkor próbáljuk meg így bevinni. A glutatión külső bevitelével az igazi probléma az az, hogy van egy összetevője, az a bizonyos cisztein nevezetű anyag, ami tönkre megy. Hát ha bevisszük csak pusztán mindenfajta csomagolás nélkül, akkor az emésztő enzimek praktikusan már a nyelőcsőbe tönkrevágják az egészet. Aztán, hogyha szépen becsomagoljuk őket mondjuk egy kapszulába, akkor lehet, hogy még valameddig tovább jutnak. Aztán talán valamennyi lejut a vékonybélbe is, ahol ennek kellene igazából felszívódnia. Minden esetre úgy megy át a bélrendszeren, mint vannak köztünk az idősebb korosztályban, akkor tudják, hogy a Delta úgy kezdődött a tudományos ismeretterjesztő műsor, hogy mentek az emberek abba a hómezőn, tehát ilyen nehézségeken kell keresztül jutnia. Aztán volt egy nagyon okos ember, aki kitalálta, hogy rakjuk bele liposzómába. Na, ezt ironikusan mondtam az okost, mert a glutation az igazából egy hidrofil, tehát vízkedvelő anyag.
Vízkedvelő anyagot zsírba csomagolni eleve butaság. Tehát ezek a próbálkozások, ezek mind-mind-mind megbotlottak. És amikor úgy kezdődött az előadás, hogy én beszéltem az orvos kollégáimmal, és praktikusan a klinikusok szinte nem tudnak semmit se róla, akkor az azért van, mert nincs igazából klinikai hasznosulása. Itt van közöttünk egy nagyon kedves úr, aki a Kazincbarcikai Kórháznak az orvosa. És amikor végig beszéltük a glutationt vele, akkor így fogta a fejét, hogy Uramisten, mennyit tudtam volna én segíteni, hogyha tudtam volna ezt a tudományt már korábban. Most nekünk a feladatunk, nekem a feladatom, hogy ki érzi magát megszólítva, azt nem tudom, hogy elmondjuk az ismerőseinknek, hogy hé, képzeljétek, van egy glutation. A bevitelével elmondtam, hogy az egyik probléma az, hogy sérülékeny. A másik a probléma az, hogy elég nagy ez a molekula. Tehát ha kívülről akarom bevinni, és nem a szervezet állítja elő, nem ott a helyszínen képződik, akkor ennek valahogy át kell menni a sejthártyán. És a sejthártyán egy fehérje molekula nem olyan könnyen megy át. Ehhez mindenféleképpen kell valami olyan technológiai lépés, ami különleges, ami újdonság. Azon a piacon, ahol azt mondom, hogy menjünk még egyet, és akkor még érdekesebb lesz a kép. Mondtam, hogy van az infúzió. És akkor az volna az illúziód, hogy jó, most elmondta a Tombász Doki, hogy miért jó a glutation, akkor megyünk hétfőn glutation infúzióra. Bekötjük, még olyan is van, aki azt mondja, hogy figyelj, engem különösebben ez a 30 000 forint körüli ár, ez nem zavar. Föltöltöd magad, és azt gondolod közbe, hogy oké, akkor most hazamegyek, és ez pipa, erről gondoskodtam. Amiről nem beszélnek az infúziós klinikák, hogy igazság szerint a probléma az, hogy ez egy 3-4 nap alatt lebomlik. Elmondom, hogy most ebből kilépünk egy pillanatra, és stop sharing, és megosztok egy másikat, egy másik képet, ez pedig reméljük, hogy azt találom meg, amit szeretnék mutatni nektek. Share. Ez még tudom, hogy nem az, de majd mindjárt nyílik az is, amit akarok mutatni. Csak lejjebb kéne húzni ezt a kommunikációs ablakot. Igen. Ők szépen elmondják. Látjátok az oldalamat, ugye? Ildi Bólincsá, hogyha azt látjátok. Ez egy infúziós klinikának az oldala. És az infúziós klinikán szépen bemutatják, hogy igen, itt van a tetején ez az a bizonyos mitokondrium, ahol maga az energiatranszport történik, leírják azt, hogy emeli az immunrendszert, hogy öregedésgátló hatással bír, hogy az infúzió fokozza az ellenálló képességet. Ez mind nagyszerű, ez kivétel nélkül mind igaz, hogy antioxidáns, hogy gyulladásos reakciókat lehet elkerülni vele. Ezekről beszéltem, ugye? És azt mondja, hogy a belegbe való felszívódásával probléma van, konkrétan a szivárgó bél-szindrómát említi, ezért ők azt mondják, hogy legyen infúzió, glutation hiánynak a mindenfajta következményei, és akkor itt van az alján az, hogy nagyszerű a bőrre, nagyszerű a hajra, ha furcsa módon valaki beüti a Wikipédiába, van, aki onnan szerzi az információit. A Wikipédia a glutationról egy dolgot mond el, az, hogy a hajnak az őszülését megakadályozza. Ez gyakorlatilag annyira röhelyes, mintha azt mondanád, hogy az autónak az egyetlen egy haszna, hogy nagyon szépen mutat a sarkon. És ide írnak egészen súlyos dolgokat. Szándékosan ezt a daganatot ezt én nem is említettem, mert nem akarok senkit ezzel hergelni, de maga az oldal az említi, az alkohollal való összefüggés az ugye valahol a májnak a működéséről szól, a stressz az rettentően fontos, így kezdődött az egész előadás, hogy túlhajszoltak az emberek, és fáradtak, és mindenkinek tele van a hócipője, gyulladásgátló. Ezt mondják. És akkor, amit nem mondanak, az az, hogy itt van az eredeti dia, hogy share,
hogy annyira rövid a felezési ideje, hogy én hétfőn befekszek az infúziós kezelésre, és pénteken már nincs semmi. Nekem 60 évesen azt mondtam, hogy az igazán komoly problémám az az, hogy azt érzem, hogy egy 45%-os pajzsom van. Most, ha 4 napig jó a pajzsom, de az 5. naptól fogva megint hiányzik, akkor láthatjátok, hogy ez nem megoldás. Ráadásul drága, és ráadásul fájdalmas is. Ö, Ha kellőképpen fölkeltettem a társaságnak az érdeklődését, akkor elmondanám, hogy van megoldás. A megoldás az egy technológiai trükk. A technológiai trükknek a lényege, hogy le tudjuk a hatóanyagot olyan picire kicsinyíteni, hogy át tudjon menni a sejthártyán. Ugye itt írtam a molekula méretet. Be tudjuk csomagolni nem zsírba, hanem vízbe ahhoz, hogy a sejt fölújjongjon, és azt mondja, hogy jaj, de jó, tiszta víz, jöhetsz, jöhetsz, és mint egy trójai faló a víznek a segítségével bejuttatjuk a glutationt is. És ráadásul a megoldásnak a módja az az, hogy a nyelv alá öntjük ezt a folyadékot, és a szájnyálkahártyáról fog felszívódni. Ez a bizonyos szárnyálkahártyáról felszívódó anyag az, amiről kérdezzétek meg a ti meghívóitokat. Egészen különleges ez a mai nap, ugyanis én most itt se cégről, se termékről, se technológiáról részletesebben nem fogok beszélni. Olyan, mint hogyha most a gyerekeknek megmutatnám, hogy a karácsonyfa alatt ott van az ajándék, de majd csak reggel bonthatjuk ki. Szeretném, ha Kiki megkérné a meghívóját, hogy tájékoztassa arról, hogy mi is a megoldás, és egyébként nem fogok senkit itt kíváncsiságba hagyni, hanem a jövő héten majd csinálunk egy olyan napot, amikor a cégről és a termékekről is beszélünk, de addig érjen bennetek az a vágy, hogy a lehető legjobb, legokosabb, legmodernebb módon hogy tudjuk bevinni a glutatión, hogy mindenkinek meglegyen a védettsége. Igazság szerint eddig tartott ez a kis tájékoztató, 49 perc volt így is. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Nagyon szeretném, hogyha pozitív gondolatokkal mennétek haza, és, és nem állom meg elmondani azt, hogy szeptember 15-én lesz egy olyan rendezvény, ahol még több különlegességről lehet hallani. Ebbe a terembe, ahol most vagyunk, vannak emberek, akik érdeklődők Magyarországról, vannak érdeklődők Szlovákiából, vannak érdeklődők Romániából, vannak érdeklődők Németországból és az Egyesült Államokból. Az a kis közösség, ahová most mi tartozunk, ez, ez messze-messze átlépte az ország határokat, és nekem orvosként az a feladatom, hogy tanítsam az embereket, hogyha ebbe a tájékoztató munkába szeretnétek velem együtt részt venni, akkor mindenkit táncba hívok, illetve nem én személy szerint, hanem hangsúlyozom, azokat az embereket keressétek meg, akik meghívtak benneteket. Én az ő szócsövük voltam ma estére. Kellemes estét mindenkinek, és reméljük, hogy a következő tájékoztatókon is találkozunk, és meg tudjuk beszélni a részleteket. További szép estét, sziasztok!